Sziasztok! Amikor a Blu-ray szabványát elfogadták, a nagy felbontású, tömörítetlen hang lehetősége volt az egyik nagy újítása a formátumnak. Természetesen a többi mellett, de most csak a hangra koncentrálunk ebben a videóban. A Blu-ray viszont alapból tudja azt, ami miatt a DVD audio formátum létre lett hozva. A 96 kHz 24 bites hang nem nagy kihívás a Blu-ray-nek. A DVD audio után a Blu-ray vehette át a zenei kiadványokat. Most nem foglalkozunk a tömörített hangokkal, csak a tömörítetlenekre vagy veszteségmentesen tömörítettekre koncentrálunk. Maga a 24 bites hang mondhatni alap lett a Blu-ray kiadványok többségében. Bár lehet 16 vagy 20 bites is, legalábbis PCM hang esetében. Maximum 8 csatornás, 48 vagy 96 kHz-es, vagy 6 csatornás, 192 kHz-es lehet. Itt már látható a javulás. Dolby True HD és a DTS HD 8 csatornás, 48 vagy 96 kHz, vagy 6 csatornás, 192 kHz-es tud lenni. Viszont csak 16 vagy 24 bitesek lehetnek. Ez tehát eleve utat nyitott a jobb minőségű koncert vagy zenei videó kiadványoknak. Lett is belőle jó néhány, és eléggé kedvelt lett. A Blu-ray lemez magyarázatához a videót belinkelem ide. 2009-ben a német MSM Studio készített egy zenei felhasználást előnyben részesítő Blu-ray programozást. Nem véletlenül mondom így. Ez alapján hozta létre a Sony és a Universal közösen a High Fidelity Pure Audio formátumot. 2013-ban kerültek az első ilyen lemezek a boltokba. Hogy ez mennyire különálló formátum? Nos, szerintem nem igazán, inkább csak programozási különbség. És felhívja a figyelmet a név arra, hogy a lemez nem tartalmaz videóanyagot, vagy csak minimálisan. Úgy gondolták, hogy ez a formátum leválthatja a CD-t, a DVD audiót, sőt akár az SACD-t is. A HFPA, vagyis a Pure Audio lemez bármely Blu-ray kompatibilis hangot tartalmazhatja, de elsősorban a 96 kHz 24 bites vagy a 192 kHz 24 bites LPCM a preferencia. Viszont alig van 192 kHz 24 bites kiadvány, szó szerint úgy kell keresgélni, ritka mint a fehér holló. Leginkább japán piacos lemezeket találtam ezzel a hanggal, viszont érdekes, hogy mégsem HFPA lemezként van definiálva egyik sem. De végül ráakadtam néhány kiadványra, ami Pure Audio lemezként van hirdetve, és 192 kHz-es hang is van rajta. Szóval nagyon ritka, de azért előfordul. A HFPA lemez tartalmazhat még Dolby True HD-t vagy DTS HD-t is akár. Sőt, újabban a Dolby Atmos-t is szeretik használni, pedig az tömörített, mégis kezdenek többségbe lenni. De jelent már meg Auro 3D és DTS X lemez is. A Pure Audio elsősorban a menürendszer miatt különbözik a Blu-ray audio lemeztől, valamint abban, hogy általában videóanyagot nem tartalmaz. Itt is a hang került előtérbe a videótartalom rovására, csak a Blu-ray-en nincs annyi korlátozás, mint a DVD-n volt, ezért sokkal kevésbé feltűnő. Videóanyag helyett egy rendkívül egyszerű videótartalom, vagy csak a menürendszer megy lejátszás közben. A menürendszer úgy lett kialakítva, hogy a tévé bekapcsolása nélkül is navigálható a színkódos gombokkal. A legnagyobb előny viszont talán az, hogy nem kell külön lejátszót venni, mert bármely Blu-ray lejátszó képes a HFPA lemezeket teljesen kezelni. A lemez tartalmazhat online elérést, például letölthető fájlokhoz. Egy ilyen funkció az úgynevezett M-Shuttle. Ha van a lemezen ilyen funkció, akkor a belső hálózathoz csatlakoztatott lejátszó és telefon az M-Shuttle szoftveren keresztül letöltheti a zenét MP3 FLAC vagy WAV formátumban is akár. Az első Pure Audio kiadványok között volt a Rolling Stones Grrr albuma, többek közt ezzel a lemezzel promocionálták a formátumot. Ez a Kraftwerk lemez, bár sok helyen Pure Audioként hirdetik, nem igazán olyan, nem is olyan a menürendszere sem, ugyanis a menürendszere nem Pure Audio speciális menüje, valamint videóanyag van a hanghoz. Egyébként sem vitték túlzásba, mert Dolby Atmos, DTS HD és Stereo WAV opciók ugyan vannak, de csak 48 kHz-es HDMI programozása van a lemeznek.
A Blur lemez már Pure Audiohoz hasonló menüt kapott, de egy egyszerűbb változatban, és ez is HDMI lemez egyébként, nem Java. Pedig egyértelműen Pure Audioként árulják. Dolby Atmos és PCM Stereo 96 kHz 24 bites opciókkal. A Pet Shop Boys lemez is Pure Audioként van definiálva, de mégsem kapta meg a tipikus menürendszerét. Ez is HDMI programozású, Dolby Atmos és 96 kHz 24 bites Stereo PCM hangot tartalmaz. Ez a 3 Parlophone kiadvány. A két legpure audiósabb menüvel rendelkező lemez maradt utoljára. A Yellow Point ugyan CD tokban van, ugyanúgy Pure Audio Blu-ray, Dolby Atmos és 96 kHz 24 bites PCM hanggal. A tipikus menüt kapta meg, működik a színgombos hangválasztás is, ez mondhatni az a fajta lemez, amivel a formátumot reklámozták. Még az M-Shuttle funkció is rajta van. Ezt a lemezt egyébként pont az MSM stúdió készítette. A Queen A Night at the Opera lemez még a formátum életének elején, talán első évében jelent meg. Ennek is tipikus Pure Audiós a menüje, de a színkódos hangváltás nincsen, nem véletlenül. Ugyanis ez a lemez is HDMI programozású, 96 kHz, 24 bites stereo és 5.1 PCM, valamint DTS HD Master Audio hang van rajta opcióként. A Sony lejátszó érdekes dolgot produkált vele. A PCM 5.1-et be sem hozta, nem meg se jelenítette, nem is játszotta le. A DTS HD pedig a legtöbb zeneszám váltásakor digitális zajt okoz, vagy nem vált be a DTS dekódolás, pedig a Panasonic lejátszón tökéletes. Nos, hogy mennyire van értelme a Pure Audiónak? Igazából nem tartom rossz ötletnek, de feltétlenül szükségesnek sem. Ha Blu-ray videó formátumban készítünk el egy zenei kiadványt, az ugyanazokat a hangokat tartalmazhatja, ugyanúgy elfér rajta az anyag korlátozások nélkül. Talán csak annyi, hogy a színkódolási opcióról le kell mondani, de az meg amúgy sincs a legtöbb lemezen. TV bekapcsolása nélküli menüt meg ugyanolyan könnyű csinálni a Blu-ray videónak is, mint ahogyan ezek a példák is mutatják. Olyannyira, hogy még az elején jobban fontos volt a Pure Audio saját programozása, mára már mondhatni sokkal lényegtelenebb. Vagy csak a kiadók keresik az olcsóbb, egyszerűbb megoldásokat. A Blu-ray a zenei kiadványokhoz kétségkívül fantasztikus választás. Nem igazán van olyan megkötés, ami gátolná a magas minőségű megjelenéseket, hiszen mind a hangok választékában, minőségében, mind az opciók tekintetében széles a skála. Tartalmazhat videót, extrát, térhangot, online hozzáférést is, és minden Blu-ray lejátszó kompatibilis az összes lehetőséggel, tehát szinte nincs határ. Köszönöm, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel, lájkoljatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!